Szászfalvak és Transzfogaras, avagy JZUK biciklitúra újra. Új helyszínekkel és megújult csapattal. 30 biciklis és 10 szervező ismét útnak indul. Viszont úgy látszik, 8 túra után is az első gond a régi, már a kapuban elakadunk. Aki viszont azt hiszi, ezzel kint vagyunk a vízből, azaz Kolozsvárból, téved. Mert most meg úgy eltévedtünk, mintha az első biciklitúránkat kezdenénk Spenót vagy Sóskazöldfüllel. Kolozsvár és Györgyfalva között kötünk ki egy mezei úton, amiről fogalmunk sincs, hová vezet. Mint kiderül, szerencsére pont a Györgyfalvi útra, annak is a legmeredekebb szakaszára. És míg a biciklisek az emelkedővel küzdenek, nekem bőven van időm elmondani, hogy a hétköznapokból való kitörés mellett idei célunk megismerni az erdélyi szászvidék történelmét, mai és tegnapi személyiségeit, nem utolsó sorban pedig jó csapattá kovácsolódni. Hiszen a biciklitúrán mindig akad újonc, akit nem csak befogadni, hanem beépíteni is kellene. Mire befejezem mondani valómat, már el is romlott az egyik bicikli. Hál' Istennek új barátunk Levente hamar orvosolja a problémát. Szerencsére, vagy inkább nem, kikeveredünk a főútra. Habár már mi magunk annyi mindenen keresztül mentünk, rajtunk ne menjen senki. Nagyvonalúan leállítjuk a forgalmat az E60-ason, hogy nyugodtan tudjunk biciklizni. Siklunk tovább Torda felé. A kisváros, ahol az 1568-as országgyűlésen kikiáltották a vallásszabadságot, ma inkább egy ipari temető benyomását kelti. Egykori szépségéből, mintha semmi sem maradt volna. És hogy könnyebben felejtsük a lepusztult gyárakat, olyan mezei úton haladunk tovább, amit már a környékbeliek is alig használnak. Ettől, vagy valami mástól az egyik kocsi megmakacsolja magát, meg kell tolni. Néhány rövidke át- és szétbiciklizett kilométer után érkezünk Marosújvárra, amelynek messze földön ismert látványossága az a tó, amelybe 2010. decemberében beleszakadt a Penny Market. Akik szép időért imádkoztak Istenhez, nem hiába tették, sőt, inkább még túl is lőttek a célon. Olyan farkasordító meleg van, hogy a nyelvünk is izzad. Bár egyelőre még frissek a hajtóműveink, és most nem a biciklikre gondolok, hiszen azok soha nem fáradnak el. Igaz, soha nem is kérdezzük őket, bírják-e még. Első napunk utolsó megállója a Magyar Szentbenedeki Unitárius templom. Te is fehérettem. Oh yeah, my son's over there playing games and I'm cooking and you're taking video of this? Az első napi táborozás nem a legtökéletesebb egyelőre, de lassan mindenki belerázódik. Lehetne olyanból. De én nem ígérek sem. Másnap megismerkedünk a templommal, melyet a 14. században emeltek, s a 16-ban gótikussá építettek át. A templom kitűnő állapotban van, külsőleg.
Belsőleg már kevésbé. Alig 5 gyülekezeti tagot találunk benne, természetesen a lelkészen kívül. Érdekessége és értéke az 1702-ben festett és 151 táblából álló gyönyörű kazettás mennyezet, amely Búza Mihály festőasztalos alkotása. Itt nem nagyon van imádság. Ezért gondolom úgy, hogy az, hogy bejöttetek ide enni például, vagy hogy hűsülni, vagy hogy itt vagyunk, annak jobban örül az Isten, mint ha nem lennénk itt. Amint kijövünk a hűvösről, ismét ránk locsan a meleg, hideget, mármint vizet locsantunk mellé, ne legyen már olyan egyhangú a világ. Gémes kút mellett nyáját sorog, aztán csak bámulja a pásztorral együtt, hogyan hozunk vizet magunknak. Megkeresztelnek, majd mehetünk is tovább. A pásztornak úgy látszik tetszettünk, a juhok jóval visszafogottabbak. Az előrejelzések azt jósolják, lesz melegebb is, amit még elképzelni is nehéz, hiszen már most is, mintha rejtőjenő P. Howard valamelyik légiós történetébe csöppentünk volna Szaharával, rengeteg homokkal és rengeteg légyel. Isszuk is a vizet minden pihenőnél. A kisfiú is látja, amit lát, úgy öleli magához az üvegét, mintha attól félne, hogy elvesszük tőle. Légy enyém, ó mikrochip! Kiáltana fel mindegyikünk, amikor amerikai vendégünk és barátunk Mike Magyar Szent Benedek és Bethlen Szent Miklós között elveszít egy ehhez hasonló SD kártyát. Kaparjuk a földet, kaszáljuk a füvet, késeket húzunk elő, résekbe nézünk be ujjainkkal. Hiába, és ezerszer hiába. Már elvitték a hangját, Mondja Huni, és talán igaza van. A Facebookra kellene kitenni, hogy elveszett, és akkor magától jelentkezne. Ilyen balfácánságok azonban sem a narrátort, sem a túrázókat nem állíthatják meg. Tovább nógatjuk drótszamarainkat. Vannak azonban események, melyek minden igyekezetünk ellenére is megállítanak. Rendesen estél, úgy, hogy illik. Repültem, ugye? Vagy nem láttál? Én nem láttam. Nem láttuk már csak a végét. Csak látom, hogy mindenhol van valami, akkor biztos nagy estél. Kicsi ujjammal baj van. Megnézzük magyarul. Tarts ki. Így, nagyon jó. Bevallom. Most fel. Úgy értem, hogy este különösen fog fájni. Ennél jobban nem fog. Megküzdünk ezzel az akadállyal is, és indulunk tovább, mégpedig Bethlen Szent Miklósra, ahol Veres Ferenc tiszteletes bemutatja az unitárius templomot. Bizonyos keskenyebbik rész az láthatóan katolikus templomnak épült, úgyhogy amikor reformáció idején áttért a falu, akkor hozták a templomot is. Tehát ez a Kiskükülő alsó részének a sajátossága volt, hogy katolikusról egyenesen unitáriusnak tértek át. Elköszönünk, és a faluban található romokban levő Bethlen kastélyhoz látogatunk el. Ezt a 17. századi híres emlékíró arisztokrata Bethlen Miklós építette reneszánsz stílusban, és különféle viszontagságok után rá, mármint a kastélyra is rásütött a kommunizmus fekete napja. De a múlt különös jószág. Ott is lüktet, ahol a történelem megpróbálta eltörölni. Ismét lemegyünk az aszfaltról. Ez a váltás azonban most jóval több, mint útépítési változatok egymás utánja, hiszen a Küküllő mentéről most lépünk át a Szászföldre. Meg is érkezünk első célpontunkhoz, az Alsóbajomi vártemplomhoz. Fóliánkból rögtönzött tábori asztalt terítünk, kár, hogy többnyire csak a szervezők foglalkoznak ilyen prózai dolgokkal, a többiek pihennek. Bizonyára a szász erődtemplomokról álmodoznak. Szászföldön sok az ilyen, hiszen a szászokat éppen azért telepítették ide, hogy elakadjon bennük a tatár.
A templomokat vastag fallal és bástyákkal vették körül, és lőrésekkel, szuroköntőkkel és egyéb kedvességekkel erősítették meg. Ám akik évszázadokon keresztül gondját viselték mindannak, amit létrehoztak, azokról a román állam később úgy döntött, nincs szüksége rájuk. A szászok a 80-as években kaptak egy úgynevezett szabad lehetőséget visszamenni, hazamenni Németországba, nagyon drágán eladta őket a diktátor, és a németek úgy mentek el, a szászok úgy mentek el Erdélyből, hogy volt, aki a rántottát is otthagyta az asztalon. Ennek a döntésnek lett aztán a következménye, hogy a legtöbb templom épülete külsőleg megmaradt ugyan impozánsnak, a belseje viszont akárcsak ennek pusztulásnak indult. A gótikus dongaboltozatok alatt galambok raktak fészket. A padokat, festményeket, oltárokat jobb esetben elmenekítette az evangélikus egyház. Rosszabb esetben egyszerűen ellopták őket az új lakók. A szőnyegeket pedig, melyeket gazdag szászkereskedők adományoztak, szintén elkoptatták az idők viharai. Egy helybélitől azt is megtudjuk, hogy a templom szerepe mára jelképessé vált, a harangokat is inkább csak nagy viharban kongatják, vagy amikor csak kedvük tartja. A következő reggel már Medgyesen, az unitárius parókia udvarán fogad. Elérkezett a bicajjal való babrálás, szerelés ideje. Több ez, mint puszta hibakeresés és a megtalált hibák kijavítása. Métagadás, egy kicsit szerelmesek is vagyunk beléjük. És bár csoportosan szereljük őket, mégis mindenki egyedül a magáét. Ezután rövid sétára indulunk a városban. Az 1267 óta szászok lakta Medgyes, első Ferdinánd királytól kapta meg a szabad királyi városi címet 1552-ben. Egykor a küküllővidéki szászok lakta települések legfontosabbja, egyben a küküllőmenti borvidék központja volt. Mára azonban a szászok nagyrészt elmentek. Városnézés után az unitárius templommal és közösséggel is ismerkedünk. Vendéglátónk az unitárius kollégium egykori diákja, Márkos Hunor helyi tiszteletes. Jöttek a világháborúk, mikor ezt a részt Romániához csatolták, akkor egy év alatt szinte felére akadt a gyülekezet meg. És ahogy kezdett az iparosodás fejlődni, újból visszajöttek, és jelen pillanatban 348 lelkes ez a kis gyülekezet. Eléggé sok mindenen átment, de hál' Istennek nagyon lelkes emberek vannak. Tovább indulunk. A szászokkal kicsit úgy vagyunk, mint a házi olvasmányokkal. Nem tudunk annyit, amennyit hallottunk róluk. A szászokat a 12. században telepítette be II. Géza király, a legsebezhetőbb erdélyi határvonal megerősítésére a tatárjárás után, és a népcsoport megkapaszkodott ezen a tájon. Szász felmenőkkel büszkélkedhetett Heltai Gáspár, Dávid Ferenc, Áprili Lajos, és még sokan mások. A szászsárosi vártemplom tövében állunk meg. Sajnos ez is már túl van a virágkorán, és az sem valami szívderítő, hogy elromlott az egyik kocsi. Rész alátétek, nem szabad, már nem zárnak. Normálisan azokon egy használhatók, egy felhúzód, másodszor már kell cserélni újabb. Na, ez van. Megint veszünk képre a Red Shy Beach. Pedig azzal megy. Szerelünk hamar rájön, mi történt, úgyhogy mehetünk is tovább. Mégpedig Berethalom felé, mely szintén a szász, vagy ahogy még ismeretes, a Királyföld része. Berethalom a 16. században Medgyessel vetélkedett. Még korábban, 1572-ben pedig püspöki székhelyé vált, hiszen amikor Lucas Unglérus helyi lelkészt az evangélikus egyház püspökévé választották, ő úgy döntött, Berethalomban marad. Mára már alig különbözik bármelyik falutól. Legfőbb látványossága a szász vártemplom, melyet a román idegenvezetőlány ismertet a magyar látogatókkal. Biserica actuală a fost reconstruită în locul alteia mai mici între 1490 și 1524. Tot aici avem și cel mai mare altar din Transilvania, este un altar poliptic. Altarul deține în total 28 de icoane,
Astăzi se văd doar 18, deoarece nu mai mișcăm ușile altarului. 8 turnuri de apărare, o primărie în partea de vest, iar în partea de est avem astăzi un micuț muzeu. Ei, acest muzeu a fost mai întâi o închisoare pentru cuplurile care se certau și vreau să se despartă. Soții certați înainte de divorț erau încarcerați, închiși pentru 2 săptămâni, cu o singură lingură, o singură furculiță, un pat, o masă, un scaun, împărțeau fiecare lucrușor, nu aveau cuțici, iar în 300 de ani am avut în Biertan un singur divorț. Eficientă metoda. Deci ușa de la Camera Tezaurului a fost construită în anul 1515, este unicat în Europa și închidea tot ce era mai valoros. Bani, aur, argint, alimente pe timp de război. Sunt 19 puncte de închidere. Cheia acționa primele 4 dispozitive, iar manivela din centru, doar de pe partea cealaltă, celelalte 15 zăvoare laterale. În anul 1900, ușa a fost premiată la Expoziția Universală de la Paris. A obținut medalia de aur pentru acest minunat zăvor, dar și pentru frumusețea ușii exterioare. Ismét nyerekben, méghozzá köves úton is, felfelé is. Ilyenkor nem biztos, hogy mind szeretjük a bicatúrát. De minden emelkedő lejtő lesz egyszer, és ez a szerencse minket is elér, bár érhetett volna korábban is. Megállunk a bürkösi templomnál, amit a magyarok és a szászok felváltva használtak a 17. században, de 1974 óta a kivándorlás következtében végleg református templommá vált. Végleg. Nos, a biciklitúra többek között arra is megtanít, ilyen szó nincsen, s ha van, akkor meg értelme nincs. A gyönyörű Hégeni tó mellett lesz szállásunk és pihenésünk. Miután megbirkózunk a táborverés fáradalmaival, felköszöntjük Enikőt, akinek ismét a túrán érkezett el a születésnapja. Ebben őszemmel ülök a fényben, rózsafa ugrik át a sövényen, ugrik a fény és gyűlik a felleg, surran a villám, s már feleselget. Szabó Balázs és bandája talán nem lenne boldog attól, amit összekornyikálunk, de hát nem is akarunk mi koncertezni, csak örömet szerezni annak, aki már évek óta velünk bringázik. Mindig eljön a pillanat, amikor nem hisszük el, hogy egy teljes napon át pihenni fogunk. Márpedig most is eljön, és éppen itt, a Hégeni tó partján. Horgászaink nem fognak semmit. A szakács viszont tud valamit, mert a csapatával mámási pujult főz. Horgászaink mégsem adják fel, etetnek, csalit cserélnek, sas szemekkel figyelik a palókákat, de továbbra is semmi. Feri és Dávid mindeközben nekilát kocsit javítani. Giliszta, ez jó halászni. Talán a horgászok sem hitték, honnan érkezik végül a segítség. Gondolom, ezt a jelenetet már kommentálni sem kell. A szakácsot azonban az elkészítésért mindenképpen dicséret illeti.
Sütéssel feküdtünk, sütéssel kelünk. Saját recept alapján elkészítjük elfogulatlan vélemények szerint utolérhetetlen több rétegű luxusbundás kenyerünket, vagy ahogyan blogunk egyik követője elnevezte, a hégeni bőségbundást, és el is fogyasztjuk, ahogy illik. Pihenés után édes a munka, bár a szemétszedés nem a világ élvezetének teteje. Mégis meg kell lennie. Pedálozunk tovább. A hégeni templomig meg sem állunk. Ezt Szent András tiszteletére szentelték, és a 15. században építették át erődtemplommá. Mára hívek nélkül maradt. Külsejét nemrég újították fel, belsejében folyamatban vannak a munkálatok. A korláton található festményeken bibliai történetek, epizódok láthatók, illetve képek az erdélyi szászvárakról. Vannak azonban olyanok is, melyek a parasztok mindennapi életének jeleneteit ábrázolják. Még érdekesebb a templom közepén levő kút, amely a védekező lakosok túlélését segítette. A templom kétszintes padlásán rengeteg élelmiszeres láda porosodik. Néhányon még a díszítés is megmaradt, és akad, amelyiken az írás is olvasható. A szászok nagyon sokáig nem otthon, hanem ezekben tartották az élelmet. A hétnek csak bizonyos napjain lehetett ételt elhozni onnan, pedig mindenkinek a saját élelme volt. A szász zárkózottságot és pontosságot, megbízhatóságot, illetve ezek összefüggését még nagyon meg kellene értenünk. Igyekszünk is, ám de báránykútra is el kell érnünk, úgyhogy megyünk is tovább. Ki biciklin, ki másféleképpen. A templom belseje jóval kevésbé megragadó, mint a külseje. Felmegyünk hát a toronyba, megtekintjük a korabeli Arktikot, ahol a romlandó élelmiszereket őrizték. Asta e frigiderul de aici. Da. De pe timpul ăla nu erau frigidere și apoi erau, cum să zic, pe vecinătăți. Aici era duminica dimineață, era un caiet mare, o masă aici, așa. Un caiet de la ora 6 până la ora 7, după ora 7. Nimeni nu mai intra. Gata. Și au trimis copilul după slănină și s-au scris în carte, nu? O luat. Și apoi fiecare avea semnul. Semnul familiei. Numărul căsii. Și apoi tăia și făcea semnul. Și asta până în ce an funcționa? Până în... Vă amintiți când erați copil că Da. Eu am prins-o încă. Deci ați urcat și stătea cineva aici în pat. Da. Aici era o masă, un scaun, o oră, că nu puteai să stai toată ziua așa. Deci în ora aia, care venea peste... Anii 70 încă mai... Da, mai era 70, da. Szerencsénk van. Egy még itthon maradt 100 ember tart nekünk rögtönzött idegenvezetést. A torony méreteit sok templom megirigyelhetné, de mai magánya sokkal kevésbé irigylésre méltó. Mint annyi más épület valamikor jelentett valamit, s ma már a falu is hanyatlik körülötte. Mi tagadás? Rejtőt továbbra is ihletet meríthetne a hőmérsékletből légiós regényeihez. Aki a hátunkban felejtette a meleget, igazán érte jöhetne már. És úgy tűnik, érte is jön a maga módján. Gyertek, csodáljátok meg az új szerzeményt! Gyerek született a Kurán!
Meg lesz simogatni. Sanyikának az egyetlen pozitív gondolat az, hogy jó, sűrűsen mit csinálunk vele. Könnyű út jön a táborhelyig, legalábbis a bicajosoknak, hiszen a narrátornak mindegy. Ám az a könnyebbség, mely az új tartállyal a táborba költözött, még őt is felszabadítja, hiszen legújabb szerzeményünk gyökeresen módosítja a körülményeket. Gondoljunk csak bele, milyen gyötrelem lehetett lavorba mosdani, most meg micsoda fényűző állapotok uralkodnak. Ettől még nehéz az ébredés, de nehezek a biciklik, a lécek meg az autók is a mosott ruháktól. Ezúttal nem hagytuk másra őket, még más napra sem. Ám a fényűzés munkát is követel, a körülmények nem csak maguktól változnak. Elő kell készíteni a trélert, mert 1000 liter vizet nehezen bír meg. Mike fejszével igazgatja, és elméletet is alkot a gyakorlathoz. Yeah, it's more of those physics I don't understand. That you can bow it, when you let go it comes back. But if you bow it and you hit it, it stays low. Don't know why. Maybe a little bit more back. Amikor ezzel is megvagyunk, elindulunk Százfehéregyháza felé. Százfehéregyházán érezzük először, hogy a Szászvidéken nem csak múlt van, meg a meglehetősen kirojtosodott emléke, hanem jelen is. Szépen felújított házak, vibráló atmoszféra fogad. Nyilván nem lényegtelen, hogy Károly hercegnek birtoka van, és alapítványt működtet itt. A lakosok gyapjú termékeket varnak, melyeket Németországban tesznek pénzé. Ha a túlélésért zajló harc egykor íjakkal, lándzsákkal és puskákkal folyt, ma már ehhez elég lehet egy kötőtű is. A falu melletti dombon álló gótikus stílusú szász evangélikus erődtemplomot a 15. században építették. 4 négyszög alapú külső torony, és a délkeleti oldalon egy 1650-ben épült kaputorony erősíti. Ovális alakban több bástyás, vívófolyósós, magas védőfal veszi körbe. Ebben ma múzeum működik, ahol a külföldi turista álmélkodhat, hiszen ő soha nem látott például szövőszéket, mi meg majdnem úgy, mint ő. Mert mi láttunk ugyan, de nekünk is a múltat jelenti. A bicatúrát olykor a lehetőségek irányítják. Kőhalomra eredetileg csak vízért indultunk, de úgy találtuk, a várat nem kellene kihagyni. Felújítását idén-nyáron fejezték be, majdnem 800 évvel azután, hogy Kőhalom vára először felépült, és 500-al azt követően, hogy megerősítették. Különlegességeinek számítanak a nagyon kicsi lakóházak a hegy szinte legtetején, a legvédettebb ponton. Ahogy Felmér felé karikázunk, ismét lezárjuk az utat, bár most kevesebb sikerrel, mint első alkalommal. Végül azonban mindenki szerencsésen átkel az út túloldalára, és hát ez a lényeg. Néhányan megunták a drótszamarat, lábbuszra váltanak. Igazuk van, arra nem kell ráülni, azt nem kell hajtani, csak egyik lábukat teszik, a másikat veszik.
Megérkezünk Felmér központjába. A falu bivaj csordája fogad, akkor a gyerekek terelik az éjsötét marhákat, amekkorák máshol kézenfogva az óvodába totyognak. Kell-e mondanunk, hogy a 11. és 12. század fordulóján épült román gótikus felméri templom ma már csak árnyék a régi önmagának, akárcsak a falu is egyébként. Sajnos. Ha így nézett volna ki 1534-ben is, Lodovico Gritti biztos nem itt ölette volna meg Cibak Imre püspököt. Ugyanaz az építészeti stílus, ugyanaz a régiség, totál pusztulás. Többnyire azt csinálták, hogy nem loptak el mindent, hanem a szászok maguk, tehát az egyház elmenekített egy csomó mindent, tehát elvitték a padokat, odaadták egy olyan templomnak, ahol még van gyülekezet. Ce se spune, se reface biserica? Am așteptat să vină la 1 august acum și să vedem dacă vin ce fac. Se apucă să repare? Prima dată căsile parohiale și după aia. După aia biserica? Da. Dar sași mai sunt în sat aici? Sași mai sunt? O săsoaică și un sas. Atât? Atât. Ce s-a întâmplat? S-o ars sau de ce? Nu. Aici sunt... Când a fost ceapeu, au băgat tot felul de oameni care veneau la coastă, la ceapeu. Dar sași nu mai erau nici atunci sau? Nu, au plecat în Făgăraș și din Făgăraș apoi au plecat în Germania. Au fost băci, apoi aici s-au mai luat, poate eu trebuie la bunul o căruță pe geamul. Și-o furat. Au pus, da, de-o făcut. Vă stă pe scaun sfânt. Da. Nu? Bine făcut, să-l ajute Dumnezeu. Cheia raiului. Sötétben búcsúzunk. Jön a várva várt éjjeli bringázás, amire annyira készültünk, bár a templomi látogatás most kicsit visszafogja a hangulatunkat. Ráadásul az út nagyon rossz. Inkább a fülünk segít a tájékozódásban, mint a szemünk. Éjfél is elmúlt, amikor a fogarasi szálláshelyünkre érkezünk, ahol felköszöntjük Antikát, akinek tegnap volt a születésnapja. Tegnapi nap más, mint a többi, ezt te is jól tudod. Másként kell fel reggel a nap, és másként jár a hold. Köszöntünk hát téged, ha már így együtt vagyunk. Hogy az ugyan? Ajándékul fogadd el, vidám kis dalunk. Úgy tűnik, a lebiciklizett kilométerek mennyisége fordítottan arányos az éneklés minőségével. Másnap reggel evés után mosni, csavarni, teríteni kezdünk, ami minket lep meg a legjobban, hiszen ma igazán akkor kelhettünk és azt csinálhattunk volna, amikor és amit csak akarunk. Ehelyett törülközőkkel, pólókkal és más ilyen gyönyörűségekkel jelöljük területünket a fogarasi lelkész lakának kertjében, udvarában. Azután pedig, mint aki jól végezte dolgát, bemegyünk Fogarasra vízibiciklizni. Most oda kell írni. Elsüllyed az orra!
Ezek után már el lehet látogatni Fogaras 14. században épült várába. Az egykor rossz hírű börtön a késő reneszánsz erdélyi építészet egyik remeke. Raboskodni benne tényleg nem lehetett könnyű, a szakirodalom a halálvárának is nevezi. Megcsodálni azonban és örülni annak, hogy jó, sőt egyre javuló állapotban van, egyszerű feladat. Visszatérünk az unitárius papilakhoz, ennek az az érdekessége, hogy az emeleten van a templom. Igazából az unitáriusok az 1880-as években kezdenek ide költözni Fogarasra, székely falvakból. Pákely Lajosnak a tervzalizát fogadja a gyülekezet, és 1912-ben fel is épül a templom. Sajnos nincs időnk sokat ámuldozni. Megyünk tovább. A mai úti cél Kerc, ahová rövid, de forgalmas út vezet. Az Árpád-házi királyok falvakat, földbirtokokat adományoztak az első Imre alapította kerci apátságnak, melyet francia szerzetesek építettek a tatárjárás előtt. Ennek köszönhetően honosodott meg a gótika Erdélyben. Az apátság korának legimpozánsabb építménye volt ebben a térségben, ugyanakkor a nyugati szerzetes rendek legkeletibb végvára. Hírneve a spártai fegyelem és a latinos léhaság között ingadozott az idők folyamán. Mi ne foglaljunk állást. Maradjunk annyiban, hogy a szerzetesek gazdálkodni is tanították a környékbelieket, és a 14. századtól jelentős kódexmásoló műhely is működött itt. A szászok Mátyás idejében kapták meg a templomot, de már akkor romladozó állapotban volt. A hagyományos bemutatót pedig kövesse egy egyénibb. No, látod? Így valahogy volt a kolostor. Aici suntem noi acum înăuntru, unde este pictat. Aici mai este acoperiș, aici nu mai este. Aici este casa parohială, acolo este moara cu țăcăneală și turnul este aici, ăla s-a făcut mai târziu, de aceea aici nu se vede. Da? Ați văzut ce a mai rămas și vă gândiți cât lipsește, da? Foarte mult. Să-mi bat un pic joc de voi, dar să nu mă bateți pe urmă, că am spus stați jos ca să vă spun cine sunteți. Că aici fiecare are locul lui. Da? Deci voi ați fi două fetițe, amândoi, da? Pe locul ăla, până la 14 ani, până la confirmare. Domnul preot ar fi un ficior până la 14 ani, nu știu dacă îl trec la confirmare. Tu dacă stai acolo ești nevastă mea. Și voi ați fi ficiorii mei. Restul ați fi numai femei măritate. De ce? De ce? Pe vremea când veneau turcii, bărbații trebuia să stea, uite așa, de jur împrejur, ca să apere toate intrările. Băieții care încă nu aveau spoiler, așa cum am eu la 50 de ani, da? Erau pe sus și de acolo puteau să dea cu pietre sau cu apă fiartă sau cu bitum sau chiar și cu WC-ul pe turci. Și bărbații care erau mai grei și așa, mai plumpi, așa, trebuia să stea să apere ușa. Fetele de măritat stăteau, uite aici în față, toate, și popa stă acolo. De ce? Fetele de măritat, orică vă place băieți ori nu, sunt mult mai importante decât băieții. Că dacă turcii intrau și furau fetele de măritat, ei puteau să spună, putem să ne spânzurăm. Că dacă nu vine o altă generație, cine să nască copii, la cine să lăsăm noi ce muncim aici? Și atunci, între fete și ușă, puneau toată comunitatea, toți trebuiau să le apere și dacă mureau toți ziceau, am avut ghinion. Dar dacă le salveau pe fete, era bine. Și atunci, după ce se căsătoreau, nu prea mai aveau mare valoare, ajungeau acolo în spate la perșei, da? Și după ce bărbații erau chilăriți, ele erau primele pe care le luau turcii.
Te uiți foarte atentă, știi cine ești dacă stai acolo? Papa satului. Și voi la fel. Sajnos a nevetés nem old meg mindent, hiszen ez a túra nem csak a templomokról, hanem a csapatról is szól. Bármilyen együttlétnek, házasságnak, barátságnak, bicatúrának, osztálynak vannak bizonyos ilyen hullámvölgyei, tehát ilyen mélypontjai, a túrának is megvan a maga hullámvölgye. Ha ti úgy gondoljátok, hogy a tanárnő és én és 26 bringás ezt le tudjuk keverni, akkor jelzem nektek, hogy nem tudjuk. Hanem vannak társaink, és ezt nem tudjuk megcsinálni a társaink nélkül. Alapvetően a következőkre kellene figyelni. Hogy nem pofázol vissza olyan dolgokban, amelyeket komolyan gondolnak. Mint például ma azt mondani valakinek, hogy állíts be az embereket sorba, vagy álljatok be sorba, és hordjátok a csomagokat, és gúnyt tűz a másikból. Úgy érzem, hogy ezek zavaró dolgok. Vagy vesz egy pulóvert, és megkérdi, hogy ki, és azt a választ kapja, hogy hát old meg te, hogy ki, mert te vagy a sofőr, mert te vezetsz. Ezek nagyon súlyos dolgok. Tehát ezek nagyon fura dolgok. Vagy hogy valakit megkérünk, hogy mosogasson, és teszi magát, hogy esik az eső, vagy egy perc alatt lelép onnan, és azt mondja, hogy hát ő megy segít a fiúknak, megy segít nézni a fiúknak. Tehát ezek ilyen kibújós dolgok, és olyan dolgok, amelyek rosszul esnek a társaimnak. És ezt nagyon szépen kérlek, ne lelkizésnek fogjátok fel, hanem annak a pontnak, amikor azt mondom, hogy ezekre vagy odafigyelsz, vagy nem érted, hogy miért vagy itt. Nem érted, hogy miért vagy itt. Ez le fog járni 2 hét után, és mindenki megy a maga dolgára vissza a saját életébe. De ha ez a tura egy pici hatással lesz rátok, akkor olyan fajta hatással kell legyen, hogy pont arról kéne szólni, hogy szedd föl a szemetedet, légy a másiknak a társa, és ne a gyilkosa, vagy ne a gonosztevő, bullying állata. Vedd észre, hogy ha valakinek szüksége van segítségre, tiszteld a helyet, tiszteld a kultúráját, a történelmét a városoknak, a helyeknek. Mi ezért csináljuk ezt a túrát. Tehát én ezért csinálom ezt az egész dolgot. A reggel Smiley-s kenyérrel indul, hogy vigasztaljuk magunkat és erőt gyűjtsünk a hegymászáshoz. Biciklit szerelünk, gumit fújunk, készülünk a hegyre, a hegynek, de érezzük, ide még több kell. Most arra gondoltam, hogy csináljunk egy olyasmit, hogy fogjuk meg egy kicsit egymás kezét, és ne csináljunk egyebet, mint hallgassunk egy becsületeset. Egy ilyen egyperces békés erőgyűjtést akarok ezzel a hegymászáshoz. A transzfogaras, a kígyózó, meredek kanyarok, az óriási szintkülönbség ellenére sem a megszokott vadregényes táj, melynek élvezetét nem zavarják meg a strandpapucsos turisták. Tervezett bőleá vízesési pihenőnket a tömeg miatt inkább elhalasztjuk.
Ezen a napon mindössze 31 kilométert bicikliztünk, viszont az 1100 méteres szintkülönbség igencsak megviselt. És marad belőle holnapra is. Annyi a dolgunk, hogy nézd csak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 szer. Van, valaki biztos megszámolta, tehát van 70 darab szerintem. Ez Ceausescu azért építette, hogy menekülni lehessen északról délre, vagy délről északra, amikor volt a prágai tavasz, nem tudta, hogy az oroszokkal milyen viszonyban leszünk. Ceausescu volt az egyetlen, aki nem támadta meg Csehországot, biztos tudjátok, Csehszlovákiát, amikor ott lázadoztak. És az oroszok nagyon ki voltak rá, Ceausescunak meg megnőtt a népszerűsége, és akkor, hogy menekülni lehessen az országban, megcsinálta ezt az utat totál hadi célokból, tehát semmi turizmus nem volt benne, most meg Top Gear. Erre a napra már csak szelíd kihívások maradtak, favágás és szalmakrumpli faragás, ami azonban sokkal bonyolultabb, mint azt bárki gondolná. Nem úgy kell, mutassa meg, hogy kell, mindig úgy csinálom a szalmakrumplit otthon. Nézd meg, hogy kell felvágod így. Szalmakrumplit? Igen. De Sanyi ilyenkor mit csinál? De Sanyi, tudod, hogy ezzel kell vágni? Szalmakrumpli alá Sanyi. Nem azzal kell. De az ott a Zsolt, hogy azzal vágjuk. Jó, és akkor mikor lesz kész jövőben? Jó. Kutya legyek, hogy értem, hogy miért jó, ha ez hullámos, de mindegy. Jobban megáll rajta a fűszer azért. Na de hova kell bedobni, amit ide a közepére. De meg fog barnulni. De akkor vízbe, tényleg vízbe dobjuk. Tényleg. Mit csinálsz? Én így csináltad, és nagyon finom. No, négybe kell vágni. Bocsánat, de én is kell védekezzek valamivel most már. Maradhat olyan hosszú, mint maga a krumpli? Persze. Nem, mert nem fog beférni az üstbe a kázmérni. Dora, ami nem jön oda vissza. Mit? Ami nem jön oda vissza? Jó. Nincs ásuk a újság. Hát éppen. Hogy elsőbb találom. Hogy vágjam ezt most kettőben? Igen, vágj kettőben. Vágjad be. Nézzük, mindjárt tarokkája. Társaságunk is akad, bár ő inkább a saját dolgaival vagy disznaival van elfoglalva. A déli kánikula hűvös estbe hullik. A fogaras is aluszik mindjárt, a biciklikben is szendereg a robogás, de néhány hasban még ott morog a korgás. Reggel gyors mosakodás a kellemesen meleg 2 fokos vízben, természetesen önkéntesen, majdnem minden esetben. Következhet is a fergeteges szemétgyűjtés. Túl sok olyan gyönyörű helyet láttunk, ahol valósággal cenzúráznunk kellett a szemünkkel, hogy el ne rontsa a látványt a sok zacskó, papírfecni, műanyag evőeszköz, és más olyasmi, amit megemlíteni is szégyen. Nekivágunk a biciklitúra voltaképpeni céljának, a transzfogaras meghódításának. A hegyet leküzdeni nem lehet, de megmutathatjuk neki, mennyit érünk, s hogy nem hiába küszködünk vele. Feszül az izom és a lánc, már csak 1, 2, 10-valahány kanyar van hátra.
felértünk. És ezzel többet teljesítettünk szinte még annál is, amit feltettünk magunkban. Összeér a vágy a valósággal, mindenki sugárzik, még tán a hegy is. Következzék az újoncok beavatása. Levi, mit tanultál a túrán? Csapatban erősebbek vagyunk. Hogy egy bicikletúrás csapat akkor lesz igazi csapat, hogyha együttműködnek a tagok. A türelem a legfontosabb a csapatban. A csapatmunka jót tesz a társaságnak. Sokféle ember kényelmesen együtt lehet. Oda kell figyelni a többiekre jobban, mint magunkra. Mindig optimisták legyünk. Félre kell tenni néha a saját érdekeinket. Figyeljek oda a körülöttem levőkre. I am capable of much. És légy kitartó és hű a társaidhoz. Pisi, én azt kívánom neked, hogy még sok-sok mindent tanulj ezen a túrán, és hogy ne ess el az ereszkedőn. Szuga, bár sokat fejlődtél az elejétől, még mindig valamit dolgoznod a csapatunkkal. Azt kívánom, hogy ez sikerüljön. Kinevezünk téged a fokhagyma pucoló bajnokának, és azt kívánjuk, hogy ugyanilyen figyelmesen pucolsz továbbá is a fokhagymát. Unikám, legyen egy házadban egy szoba 25 féle chipsszel. Mi azt kívánjuk, szerintem mindannyian azt kívánjuk, hogy Levi még sokszor közöttünk legyen a jövendőben, a következő túrákon is. 3, és! Mivel bizonyíthatnánk mással, hogy meghódítottuk a csúcsot, mint egy kiadós személygyűjtéssel. Innen is eltüntetjük a mások nyomait. Az a nagy kérésem, hogy gyertek, próbáljunk meg felnőttek lenni, és ne próbáljuk ki a végsebességünket. Elhangzott az elmúlt túrák után néhány ilyen mondat, hogy én 75-tel mentem, én 65-tel, én 70-nel. Egy picit megkérlek, hogy ne ez legyen a tép, jó? Nem tudod véletlenül bevenni a kanyart, én megyek a börtönbe. Nagyon szépen kérlek, két kezed a féken, és addig gyorsulj fel, amíg úgy érzed, hogy biztonságos, és úgy húzd be a féket, hogy biztonságos legyen. Sokkal jobban örülnék, ha lassan jöztök le, és élvezitek az egészet. Ha leesel, nyilván félrehúz az autó, felszedünk és bekötözünk, ha az útra esel, de ha nem az útra esel, akkor is mit csináljunk? Lefelé menni nem olyan nagy kihívás, de legalább akkora felelősség. Egy kis figyelmeztetés senkinek sem árt. Legközelebb kiszedi majd össze a szemetet. A Vidráru tónál állunk meg, amely legtöbbünknek az apja lehetne, ha nem vízgyűjtőként szerepelne. Lenézünk az óriási gátról, amely Romániában a legmagasabb. Ahhoz, hogy az elektromosság szobrát, a helyiek által Iron Man-nek nevezett fémóriást lássuk, nem lefelé kell néznünk, hanem fel. Megérkezünk Corbenybe. 9 nap padlón, sátorban vagy szabadban alvás után itt alszunk először ágyban. Egyeseknek még az is különlegességnek számít, hogy a víz csapból folyik, akár csak az, hogy az ételünket nem mi magunk készítjük el. Reggel gyűlést tartunk, mint minden túrán többször. És ha eddig nem is voltunk biztosak abban, hogy miért is kellene összeszednünk más hulladékait, egy blogbejegyzésből világossá válik. Szemétszedés közben Wilson azt mondta Mike-nak, hogy na jól van, hogy eljött Romániába a románok szemetét összeszedni. Erre Mike egy nagyon okosat mondott, amit szívünk szerint mindenhova kiírnánk ebben az országban. Mike válasza a következőképpen hangzott.
Használom ezt az országot úgy, hogy szolgálom is. Ennél szebben senki sem fogalmazhatta volna meg azt, hogy mi mindannyian miért szedjük mások szemetét is, nem csak a sajátunkat. Évek múlva biztos mindannyian vissza szeretnénk majd jönni ide, és nem szeretnénk, ha a transzfogaras helyett egy nagy szeméttelepet találnánk. A mai nap legfontosabb célpontja a Curtea de Argeș. Megtekintjük a Neagoe Basarab alapította gyönyörű kolostort, melyet a legendás vagy inkább balladás Manole mester épített fel, átvéve a bizánci építészet stílusát. A fejedelem épp úgy megírta intelmeit Teodosie fiához, mint Szent István Imre herceghez, és talán azzal a titkos szándékkal, hogy mások is figyelmeznek rájuk. Ezután 3 csapatra oszlunk, az autósokéra, a bringásokéra és a stopposokéra. Borzasztóan nehéz dolga volt azoknak, akik a légkondis kocsikban ültek, a stopposoknak pedig a Manele szövegek tanulásával kellett megküzdeniük. Ehhez képest a biciklisek semmi más nem tettek, csak leizzadtak a 40 fokos melegben. Râmnicu Vâlcsán találkozunk újra. A stopposok nagy Manele műveltséggel felszerelve érkeznek. Ez új Manelénk, a smekerek vagyunk a Manelénkkal. Összepakoljuk a kerékpárokat, ezen a napon már nem lesz több biciklizés. 2 csapat alakul ki, az egyik kocsikkal megy tovább, a másik felül a Szebeni gyorsra. Az amerikaiakat vonatra ültetjük, hadd lássák, milyen a román vasút. A szebeni Tereziánum élelmezési liceumban alszunk, kényelmesen, másnap pedig a várossal ismerkedünk. Szeben érdekes sarok. Mintha nem is a magozós, manelés, szemételdobós Romániában lenne. Ez az utolsó 100 település, amelyik elénk kerül. A romos templomok és elhagyatott falvak után örvendetes, hogy ez a város ismét virágzik, és méltón őrzi a 100 örökséget. Városnézés után tovább megyünk Vízaknára, ahol nem kihívás, hanem jutalom vár. Úgy bickoltunk ma, mint a Köveni kis utcák az esőbe az utcán. Valami ilyesmi. Lazítunk egyet. Bár egyesek számára ez azt jelenti, hogy macskát hajkurásznak a kocsi alatt, méghozzá vödörrel. Hol van? Felmászott a scoothoz, ember. Felmászott. Franc vinnél. Felmászott a scootba. Há, ember. Mások meg kifülkészhetetlen okoknál fogva hagymát pucolnak, majd parázson ropogós csirkehúst sütnek. Ki érti ezt? Reggel a rendőrök ébresztenek, de mint mindig, minden rendben. Az iszonyú hőség ellenére akad, aki már nem bírja a pihenést, ezért útnak indul, míg a többiek élvezik a fürdőzést. Később indul a második csapat is. A fürdés után bevizezik magukat, majd némi töprengés után ismét bevizezik magukat. Végül becsülettel nekivágnak az útnak.
A Marosparton, Maros-Szent Imrétől nem messze, 100 millió bogár között, de a civilizációtól távol, újra találkozik a két csapat. Megtartjuk Szabi 17. születésnapját, ezúttal éneklés nélkül, csak hogy a narrátor ne tehessen epés megjegyzéseket. 17, de hogy 25-nek néz ki így csapattársilag, nem az arcát, a testét illetve, hanem a segítőkészségét, meg a... Tehát úgy egyből avanszáljuk jövőre ilyen, nem tudom minek. Bicatúrás mindenesnek. Már süt a nap, de még mindenki alszik. Ki ahol és ahogy tud. Majd az őrzőkutyák tekintetétől kísérve lassan ébredezni kezd a tábor. Mire a 9:05-ös vonat érkezik, már mindenki talpon van. Utoljára még biciklit javítunk, mosogatunk, elpakoljuk a ruháinkat, és persze kutyát nézünk Dombról. Majd megosztjuk élményeinket a túráról. Ha néha a stílusom 200-as snillipapírra hasonlított, azt így utólag elnézést kérek érte, osztva, szorozva, büszke vagyok a csapatra, és bárhová elindulnék veletek. Így a vége fele látszik, hogy már mindenki tudja, hogy mit kell csináljon, nem kell megkérdezze mint a nagyobbaktól, hogy mit segítsek. Nagyjából minden jó volt, egy kicsit a távolban volt rendetlenség, ami ez belefér mondjuk. Szerintem tényleg mint csapat, mint bringázós csapat le a kalappal. Mindenki nagyon ment, a lányoknak is, gratulál, a fiúk is keményen bírták, de azért így ami van, vagy ami volt minden este, az egy kicsit zavaró volt. Mi-a plăcut locurile care le-am vizitat și cred că dacă nu participam, nu vedeam nici 10% din ce am văzut. Jó volt a szervezés, finom a kaja, és a társaság sem utolsó sorban. Nagyon szerettem a vonulásokat, a csapat dolgokat. Mindenkivel váltottam egy pár szót, és nagyon tetszett az ahogy az emberek viszonyultak. Érdekes látni azt, hogy hogyan fejlődik nem csak a túra maga, nem csak az infrastruktúránk, hanem az egyes személyek is, akik eljönnek és részt vesznek itt velünk. Úgy gondolom, hogy még ha nem is fortunk össze az első 2 nap, nem is illeszkedett be mindenki, később ez megtörtént, és egy igazi csapat leszünk remélem. Féltem, hogy nem fog sikerülni kimászni a tanaszfogarast, de utólag boldog vagyok, hogy mégis sikerült, és köszönöm mindenkinek a segítségét, és mindenkinek, aki mellém állt. De úgy érzem, hogy megtaláltam a helyemet, remélem mások is úgy látják, és remélem, hogy máskor is csatlakozhatom majd a túrához, és köszönöm szépen, hogy elhoztak. It's been a really big adventure for me. This is the longest I've spent in Europe ever. And this is definitely the longest trip I've ever done on a bike. And thanks for everybody for making me feel at home. Ez is furcsa volt az elején, mert inkább úgy kerestem a helyem, nem találtam, aztán harmadik naptól már minden jól ment. Különösen örvendek annak, hogy új arcokat ismertem meg, és hogy eddigi ismerőseimet, barátaimat talán még jobban megismerhettem. A biciklizés szempontjából úgy érzem, hogy ezen a túrán kiadtam magamból mindent, és jó volt. Én szerintem a túra után jobban megedződtem, és jobban tudok figyelni a társaimra. Egyre jobban kezdem érezni azt, hogy mi az, amit be lehet vállalni, és mekkora felelősséggel jár mi. A betegek helyre jöttek, ez nekem nagy sikerélmény. Jelenleg úgy érzem, hogy itt ebben az országban és Romániában nem lehet nehezebb túrát elindítani, de még mindig fenn áll az, és támogatnám azt, hogy legyen egy túra a Transzfogaras és a Transzalpinnal együtt. Hát elég nehéz volt, elég fárasztó volt, de azért úgy érzem, hogy ment a pedálozás.
Tényleg nehéz túra volt, fárasztó volt, a bringázás tényleg nagyszerű volt, tehát ott nincs semmi kikötésem. A szellemileg, meg ez a lelkileg dolog így egy csapatban, ez még fejlődhetett volna. Tehát jó úton van az egész, tehát elindultunk egy úton, és haladunk, és nagyon jól csináljuk, de még van mit. I mean, this is a lifetime experience, so you guys, if you ever get the chance, should take your fathers or take your children. So, I didn't see anybody fighting. You may have, I wouldn't have understood, so. But you guys were all fantastic. I would take any of you home with me. Amit nem tudtok elmondani, inkább arra figyeljetek, mert a túra nem arról szól, hogy mi az, ami történt, hanem az, hogy mi az, ami utána megmarad, és az a legfontosabb. Túrás hagyományainkhoz híven megmártózunk a vízben, majd nekivágunk a nagy útnak. Utolsó megállónk Kolozsvár. Pontosabban a JZSUK udvara, ahol már várnak ránk azok, akik szeretnek. Ami kezdetben előttünk volt, ma már mögöttünk van. A 9. bicatúra, több 100 kilométer, Erdély százmúltja és a transzfogaras. És még annyi minden, amin gondolatban bizonyára végig tekerünk még egy párszor. Jövőre vár ránk a 10. jubileumi biciklitúra. Irány a törökországi Rodostó.